Na, mit ügyködik a Gyuri bácsi a házhoz járó ínyenséf? Kérem szépen, akar finom pasítot adni? Enni? Ezt nézd meg akkor. Ezek a óriás tökök. Ide faszául néz ki. Hogy szoktad mondani, hogy a ügyeskező mester? Mi van az? Ügyeskező mesternek az anyag engedelmeskedik. Mindjárt még a végén egyforma lesz, Ez mi? a pontos definíció. Nem, van egy kisebb, nagyobb, érted, ezeket a végek nagyon finomak, mikor megsülnek. És ez itt egy nagyobb rúddal van keresztbe. Mennyi ideig kell sütni? Fél órát biztos. Meg attól függ, hogy a sütő milyen. Meg hogy milyen, mert vannak ilyen modern sütők, ez hőlégkeverős, nem? Hát Te kevered ventilátorral a hő. igen. Ez még a hagyományos 62-es. A fogpiszkáló próbát kell bevetni, vagy mi? Nem, itt nem kell semmit. Nem bevetni. próbálunk. Itt majd csak enni kell. Így. Jó, ezt így. Mehet be a sütőbe? Be van kapcsolva a sütő? Mehet. Megy a láng alsó felső királyász? Aha. Jó, akkor mehet. Mehet a sütőbe.